sziasztok! Hát ez így jár alapjáraton. Mértem egy töltést, de konkrétan ez nem tölt semmit. Úgyhogy meg kell nézni, hogy miért nem. Most kicsit melegítem, aztán motorolajat akarok cserélni. Kicsit bemelegítem az olajat, hogy jobban lefoljon. Meg kell nézni ezt a töltést, mert elméletileg elvileg ott körülben. Sikerült nagy nehezen kiműtenem az olajeresztő csavart, hát elég buzi helyen van. Ott van belül. Ott volt belül. Hát ilyen olaj volt benne. Hál' Istennek ment mellé is bőven. Lesz mit feltörölgetni. Jó fekete. Nem baj, kap frisset. 5W30-at fog kapni. Aztán majd kiderül, hogy eszi-e, vagy mi van vele, mert gyári leírást azt nem nagyon találtam a géphez. De hát mindegy, megpróbáljuk egy jó olajjal aztán, hogyha eszi, akkor megy a sűrűbb. Feltöltöttem új olajjal. Kicsit megjárattam, de töltés az továbbra sincsen, valamiért nem tölt, úgyhogy ki is vettem az akkumulátort. Feltettem töltőre. Elméletileg valahol itt van egy generátor, vagy dinamó, vagy a jó ég tudja mi. Most ezt akarom megnézni. Igen, itt megy rá egy kábel. A ventilátor az ugye erre szív. Itt megy rá ez a... Ez lesz elméletileg a töltése. Hát mondjuk így el tud csúszni. Nem valami feszes. De egyébként menet közben meg pörgette. Miközben lekaptam ezt a felét is, hát itt sok mindent nem látni, majd ezt kifújhatom kompresszorra. A lényeg az, hogy ez a két kábel jön ide, az a fekete, meg a piros, a dinamótól, vagy generátortól. És hát itt levettem a szigetelőszalagozást, de hát ez itt nem is érintkezik. Úgyhogy először ezt fogom itt megnézni, hogy egyáltalán eljön-e idáig az áram, meghajtom valami géppel, aksis csavarozóval, mert levettem a szíjat, itt van egy feszítője, itt len, itt van egy feszítője, azt leoldottam, és akkor ezt le tudtam venni. Úgyhogy ezt meghajtom valami akkus géppel, oda meg rámérek. Rádugtam a multimétert, kíváncsi leszek. Ez konkrétan nem csinál semmit. Hiába hajtottam meg. Nem megy ki innen áram. Közben levettem a légszűrőt. Ennek egy olajtükrös légszűrője van. Ki is mostan, feltöltöttem olajjal. Egy kicsit még bogarázgattam, de én ott vezetékszakadást, ilyesmit nem láttam, úgyhogy túrom a netet bőszen.
mely kaptam egy kontaktot, hogy honnan tudnék alkatrészt szerezni, hát nem lesz egyszerű ezt a dinamót beszerezni. Úgyhogy addig összeraktam a gépet, hát megpucoltam, azért elég pofás. Így elég pofás. Úgyhogy olyan infokat kaptam erről a gépről, hogy egyébként ez teljesen kínai, tehát komplett motort azt lehetne rendelni AliExpressről, de hát ha sikerülne külön azt a dinamót beszerezni, az jó lenne, de lehet, hogy meg kell vennem egy komplett motort. Majd kiderül. Végül is nem olyan nagy tragédia, hogyha nincs töltés, csak figyelgetni kell rá, töltögetni. Amit így megtudtam róla, hogy a váltója az egész strapabíró, viszont a motorjáról nem sok jót hallottam. De hát majd kiderül. Úgyhogy valószínű, hogy lesz még erről a gépről videó a továbbiakban is. Sziasztok!